Szeptember 18-án második demonstrációjukat tartották az ételfutárok. Legyünk mi a homokszem a gépezetben, mi legyünk a kiálló szög, amit megpróbálnak beverni, de nem fog nekik menni, mert ennyi szöget már nem lehet beverni. De hogyan jutottunk ide? Ahhoz, hogy megértsük pontosan miről is van szó, kicsit távolabbról kell kezdenünk. A 60-as években megszületik az internet. Aztán a 90-es évek végére olyan fejletté és széleskörűvé válik, hogy már nem kellett telefonon bepötyögni a kedvenc étterem telefonszámát, hanem elég volt pár kattintás is. Pislogtunk kettőt, és a 2010-es évekre már odáig jutottunk, hogy sokszor nem is közvetlenül az étteremtől rendeltünk, közbeékelődtek az online platformok, amelyek teljesen újraértelmezték, mit is jelent ételt rendelni. Azonban ezek a platformok a kiszállítást is újraértelmezték. Már nem az éttermek saját emberei hozták ki az ételt, hanem egy új szereplő, a szabadúszó futár. És itt jön képbe az úgynevezett gig economy, ami magyarul talán hakni vagy platformgazdaságnak fordítható. De pontosan mit is jelent ez? A technológia fejlődésével egy új jelenség ütötte fel a fejét a munkaerőpiacon, az úgynevezett gig economy, ahová leginkább a szabadúszókat és a közösségi gazdaság szolgáltatóit sorolják. Ezen vállalkozások legfőbb jellemzője, hogy az üzlet gyakorlatilag digitális piac tereken működik, ahol a rendelés, az értékesítés, a fizetés és a szolgáltatás értékelés is kizárólag online módon, applikációkon keresztül valósul meg. A gig economy talán legismertebb képviselője, legalábbis Magyarországon, az Uber volt. Ebben a rendszerben a futárok nem klasszikus munkavállalók, hanem inkább vállalkozók vagy szerződéses partnerek. Ez sok szempontból előnyt jelent, maguk dönthetik el mikor és mennyit dolgoznak, így a rugalmasság miatt sokan tanulás vagy más munka mellett is tudnak futárkodni. De mindez felelősséggel is jár. Ha beteg nap jön közbe, vagy ha elered az eső, annak a következményeit már nem a munkaadó viseli, hanem maga a futár. Mivel nincsenek klasszikus munkajogi eszközeik, az érdekeiket is nehezebben tudják érvényesíteni a cégekkel szemben. Részben emiatt döntöttek úgy, hogy demonstrációt szerveznek. A másik fontos ok a gazdasági környezet. Az elmúlt években az infláció erősen rontotta a keresetek reálértékét Magyarországon, a kata adónem eltörlése pedig sok futár számára növelte az adminisztrációt és az adóterheket. Így hiába tűnhet úgy, hogy a bevételeik nem változtak, sokan mégis úgy érzik, kevesebbet tudnak hazavinni, ha nominálisan nem is, reál értékben mindenképp. A futárok közösségét képviselő Futárok Ligája augusztus 22-én tartotta meg első nagy akcióját Budapesten. Követeléseik között szerepelt az átláthatóság a platformon, az egy futár egy cég elve, a megfelelő díjazás, vagy éppen a létszámstop kérdése. Az augusztus 22-i demonstrációról a sajtó is beszámolt, és végül a cégek oldaláról is érkezett reakció. Garai Péter, a Foodora Magyarország ügyvezetője, szeptember 17-i Indexen megjelent írásában hangsúlyozta, a cél nem csupán a megélhetési lehetőség biztosítása a futároknak, hanem egy olyan közösség építése, amely a bizalomra és a nyílt párbeszédre épül. Emiatt a cég rendszeresen gyűjt visszajelzéseket a futároktól, legyen szó kérdőívekről, Facebook csoportokról, hírlevelekről, vagy akár a Futárok Ligájával történő egyeztetésekről. Valamint azt is hangsúlyozta, a rugalmasság soha nem mehet a korrektség rovására, így a Foodora biztosítja, hogy minden futár minden egyes rendelés előtt pontosan tudja, mennyit keres majd, valamint igyekeztek a fizetési struktúrát a piaci helyzethez igazítani, és 2020 óta évente legalább 10%-kal emelték a futárok díjazását. Ezen előzmények után érkezett a szeptember 18-ai demonstráció, amikor a közösség újra az utcára vonult, hogy követeléseiket nyomatékosítsák, és felhívják a figyelmet a bérezés, a munkakörülmények vagy éppen a transzparencia kérdéseire. A Futárok Ligája kortól, nemtől, nemzetségtől és járműtípustól és zónától függetlenül valamennyi Magyarországon dolgozó, rész- és teljes munkaidős, flottás, diákszövetkezet és vállalkozó futár érdekét igyekszik előre mozdítani. Több mint 2,5 éve hordom az ételt. 2023. január 4-én írtam alá a szerződésemet. Amikor én elkezdtem, akkor még motorosként volt viszonylag meg lehetett lenni főállásban. Viszont körülbelül egy év után muszáj voltam elmenni főállásba visszadolgozni gyárba, mert egyszerűen nem fedezi a kiadásokat a dolog. Egy nagy változás, hogy elutasíthatjuk azóta már a címeket, amikor elkezdtem, akkor még nem lehetett. Egy óriási változás, például
az is, hogy látjuk már azt, hogy hova fogjuk leadni, nem csak a felvételi helyet látjuk, hanem a leadási helyet is. Viszont ami nem változott, az például a fizetés, sőt, az mintha még picit csökkent is volna. Pedig ami változott, az minden másnak az ára. A boltokban, a benzinkúton, a kerékpár alkatrészek árai mind-mind változtak, és furcsa az, hogy körülöttünk mindenkinek nő a keresete, és a cég a vásárlóktól több pénzt kér el, de mi nem kapunk több pénzt. Mi ugyanolyan keveset kapunk, vagy még kevesebbet. Ez furcsa. Elfogadja, hogy van teljesítmény arányos eleme a bérezésnek, ugyanakkor olyan írt és íratlan szabályok mentén szeretnénk versenyezni, amelyek az innovációt és a fejlődést nem az ország és a platformcégek jogszabályai, illetve szerződéses előírásainak kijátszása mentén ösztönzik. A flotta cégek, és ahogyan kizsákmányolják a futárjaikat, legyen az magyar vagy külföldi futár egyaránt ugyanez a probléma. Volt egy céges csapatépítés, amire a diákokat nem hívták meg. Ez nekem fájt, hogy a diákok csak akkor kellenek, amikor ki kell vinni egy címet, amikor hajnalban, esőben kell szívni, de olyankor nem, amikor a cégnek kellenek a pozitív PR-os, mosolygós, nevetős képek, olyankor nem számítanak ránk. Ezért követelünk több ponton transzparenciát, nyíltan kommunikált és betartott szabályokat, és főleg olyan bérezést, ami a becsületes, legális és egészségügyileg fenntartható tevékenység mellett is kifizetődő. Talán legnagyobb nehézségként nem is a pénz, hanem a megbecsülés. Az, hogy szégyellem kimondani azt, hogy futár vagyok, az, hogy az kevés ismerősöm tudja rólam, hogy futár vagyok. 2 és 3 negyed év, az alatt ez még nem derült ki mindenkinek, mert nem reklámozom, mert mivel a cég például nem kéri számon azokat a dolgokat, amiket aláírunk és vállalunk, hogy kimossuk a táskát, vagy hogy munkaképes állapotban vagyunk, hogy nem bűzlünk, nem reddesnek felettünk legyek, én nem akarok újra mutogatni senkire, de szerintem mindannyiunk mellett ment már el olyan kajafutár, hogy olyan szagot húzott maga után, hogy minthogyha nem is kaja, hanem moslékfutár lenne, és hogy ez elég gáz, és hogy én ugyanazt a szint viselem, mint ők, ez engem aláz meg. A futárok a Hősök teréről átvonultak a cégek székházaihoz, ahol demonstrációs elemekkel, dudálással, feliratokkal, történetek megosztásával fejezték ki elégedetlenségüket. Itt új követelések is elhangzottak, amelyek már jóval konkrétabban fogalmazták meg a futárok mindennapi problémáit. Újdonságként kérték a borra való külön elszámolását, hogy számukra is adómentes legyen. A futárok azt is követelték, hogy a platformcégek is vállaljanak felelősséget a hibáikért, és biztosítsanak arányos kompenzációt. A kecskeméti futároknál előfordult, hogy megkapták a címet, elindultak a címre, a rendszer azzal az indokkal, hogy nincsen értékelhető GPS jele, vagy nem megfelelő a GPS jele, levették róla a címet, és kivágták szünetre. Ezzel 1-es vagy a 2-es csoportból lelökve 4-esbe, 5-ösbe. Ez igazából érvágás, tehát 3-as, 4-es csoportban konkrétan nincsen már műszak. De legfőképp vissza akarják adni a futárkodás becsületét, tiszta szabályokkal, átlátható működéssel, érdemi tárgyalásokkal. Érdekes pillanat volt, amikor a menethez külföldi futárok is csatlakoztak. Szolidaritást vállaltak magyar kollégáikkal, jelezve, mindannyian ugyanabban a rendszerben dolgoznak, és hasonló nehézségekkel szembesülnek. A menet végül a Hősök terén zárta a napot. A rendezvényt vidéki akciók is kísérték, többek között Kecskeméten és Miskolcon. A futárok bíznak benne, hogy így sikerül előre lendíteni a tárgyalásokat a cégekkel. Egy azonban biztos, a futárok nem tervezik feladni. Hangjukat továbbra is hallatni fogják, egészen addig, amíg valódi párbeszéd nem alakul ki, és kézzelfogható változásokat nem érnek el. Ne maradjunk csöndbe, hallassuk a hangunkat, és szedjünk össze még több futárt, hogy igazán erősek tudjunk lenni, és nem győznünk kell a platformcégek ellen, hanem együtt velük megoldást találni a problémáinkra. Köszönöm.